Ott voltam a Semmelweis Egyetem aneszteziológiai intenzív terápiás klinikáján, és akkor ott találkoztam Gergővel és Andrással. Gergőt korábban nem ismertem, Andrást elég jól ismertem, és megkérdezték, hogy volna kedvem csatlakozni ehhez a misszióhoz. Ez volt ez év februárjában, tehát én relatíve későn találkoztam a csapattal, tehát már akkor, amikor számos előkészítő beavatkozás, sok kérdésnek az átgondolása már régesség megtörtént. Nem titkolom, hogy bennem volt a kalandvágy, és bennem volt az is, hogy nagyon vágytam arra, hogy valahogy így nem is tudom, feszegessem a saját határaimat, meg egyáltalán kicsit vágytam egy ilyen önismereti próbára is, illetve az meghatározó volt bennem, hogy akkor azt lehetett már tudni, hogy ez a műtét meg fog történni, hiszen sok előkészület történt. Igazából, amit nekem végig kellett gondolnom, az az, hogy ebben a misszióban, ebben a feladatban szükség van rá, illetve hogy az a szakmai anamnézisem, ami mögöttem áll, az képessé teszi arra, hogy helytálljak egy ilyen helyzetben. De komoly kétségeim voltak, de az élet megtanította arra, a szakma is, meg a magánéletem is, hogy tudjak gyors és határozott döntéseket hozni. Tehát nem tisztán racionális döntés volt, legalább annyira érzelmi. Hát a feladatot egyértelműen lehetett tudni, de azért anélkül, hogy ennek utána néztem volna a szakirodalomban, anélkül, hogy magamban, csöndben átgondoljam, hogy mire is lehet számítani. Enélkül azért úgy igazán valós képet nem tudtam akkor és ott felállítani magamban arról, hogy mire lehet számítani. Azt tudtam, hogy valami valóban különleges, extrém dolog fog történni, ami szakmailag nagyon komoly kihívást jelent. Elég hamar szembesítettem magamat avval, hogy elég sokfajta etikai, szakmai, pszichológiai, logisztikai kérdés fölmerülhet, illetve avval is szembesültem, hogy azért ez egy nagyon nagy ugrás az ismeretlenbe. De hogy szeretek úgy gondolkodni az életről, hogy az élet kérdéseket tesz föl nekem, amikre válaszolni kell, csak meg kell hallani ezeket a kéréseket. És hát azt azért könnyen el lehet képzelni azt, hogy ilyen lehetőséget, ilyen feladatot, ilyen kihívást, ilyen önismereti próbát többet nem fogok kapni, vagy ilyen lehetőségem többet nem lesz. Ez azért elég egyértelmű volt számomra. A feladatom az volt, hogy aneszteziológus társakkal együtt, természetesen ez egy sok személyes vállalkozás, a műtét előkészítést, a intraoperatív, tehát a műtét alatti ellátást és a hosszadalmas posztoperatív ellátást biztonságossá tegyük, és a saját tudásommal, saját tapasztalatommal szolgáljam azt, hogy a sebészek minél jobb feltételek mellett tudják végezni az ellátást. Feladatom volt az, hogy a gyerekeket a különböző veszélyforrásoktól, amik a műtét során, illetve a műtét utáni időszakban, azoktól lehetőség szerint megszabadítsam, vagy legalábbis ezeket időben észleljem, és fölkészüljek ezeknek az elhárítására. És hát feladatom volt az, hogy szakmailag megértsem azt, hogy mi is történik, mit okoz a sebészi ellátás, a sebészi inzultus, a sebészi manipuláció a gyerekek agya szempontjából, illetve az egész szervezet fiziológiai egyensúlyi állapota szempontjából. A műtét után pedig a feladat az volt, hogy ez a műtéti beavatkozás, ez egy extrém, intenzív beavatkozás a szervezet egyensúlyi állapotában, tehát mégiscsak egy olyan felszínen, egy olyan területen operáltak, dolgoztak a sebészek, amit a természet rendkívül vehemens módon és rendkívül markáns barrierrel véd a külvilág irányba. Jelesen arra gondolok, hogy a koponyacsont, az agyburkok veszik körbe az agyat, és ez a felszín, ez az agyfelszín, ez 30 órán keresztül volt exponálva a külvilág felé. Az a terület, amit
az emberek többségének az élete során egyáltalán nem ér semmiféle trauma, erről a felszínről óriási vérzés származik, illetve feladatom volt az, meg arra kellett figyelni, hogy akárhogy is az agy az egész szervezet működését egybefoglaló irányítóközpont, aminek a megbolygatása, a mechanikus, a termikus trauma, a lehetséges fertőzéseknek a fellépése ezt a központot károsíthatja, bolygathatja meg, aminek az egész szervezet nagyon különleges és szerteágazó módon láthatja a kárát. Amit fel tudok idézni, az egyik dolog az mindenképp egy ilyen rendkívüli készenléti állapot, amikor az ember azon kívül, hogy szakmailag figyel a gyermekekre, ezen kívül figyelni a mozgást, úgymond a műtőben a kollégák, hogyan dolgoznak a bangladesi kollégák, illetve az őket segítő aneszteziológus asszisztensek, ennek a munkának az egybehangolása, a lehetséges hibaforrásoknak az azonosítása, a kulturális kommunikációs különbségekből fakadó problémáknak, vagy ezeknek vagy a kommunikációknak a dekódolása és értelmezése, hogy mi értsük azt, hogy ők mit gondolnak, mire, miképpen lépnek, ami egy rendkívül intenzív kihívás volt. Tehát mindez azt jelenti, hogy ez egy nagyon, nagyon intenzív intellektuális figyelmezpontosítást indokló munka volt, és erre tevődik rá az a fajta észlelés és gondolkodás, amit megkíván az, hogy a gyermekek, akik a műtét elején a fejbőrön keresztül egy teljesen összefüggő keringéssel bírtak, ez a keringés fokozatosan, ahogy a gyermekeket választják szét, ez a két keringés válik külön, és ahogy külön válik a két gyermek egymástól, úgy válik külön a két gyermek gyógyszerelési igénye, úgy válik fokozatosan külön a két gyereknek a működése, lehet így mondani, és fokozatosan lett, ha lehet így fogalmazni, magára hagyva Rukalja, akinek ugye a veséje beteg volt, és lehetett arra számítani, hogy ez a gyenge vese nem fogja tudni azt a funkciót azt a funkciót ellátni, ami szükséges ahhoz, hogy a szervezet méregtelenítő funkció megfelelően működjenek és egyensúlyi állapotban tartsa ilyenkor a szervezetet. Amire figyelni még kellett különösen a nagy vérzés, ami egy rendkívül intenzív vérzés, ez irodalmilag jól dokumentált, hogy ez a műtét típus ez ebben járhat, hogy emellett egyensúlyba tartsuk a gyermekeket, figyelni kellett arra, hogy légembólia ne lépjen föl, hogyha az agy felszínén futó erek megsérülnek, figyelni kellett arra, hogy a sóvízháztartási zavar, a hőmérsékletnek a tartásával ne legyenek problémák. Voltak igazi mélypontok, hatalmas vérzések, voltak olyan pillanatok a műtéti ellátás során, amikor bizony egymásra néztünk, így magyar aneszteziológusok, és az a tekintetben benne volt mind a hárman, ugyanazt gondoltuk, hogy lehet, hogy most megy el ez a hajó, de hogy igazából erről a felismerésünkről, vagy erről a rossz megérzésünkről nem szóltunk a sebészeknek, az lehetetlenség volt, hogy akkor, amikor ilyen nagy nyomás alatt vannak, amikor ilyen elkeseredett küzdelem megy mondjuk a vérzéscsillapítás területén, akkor hogy mondjam, kihúzzuk a lábuk alatt a talajt. Ugye a leghosszabb időt nekünk aneszteziológusoknak kellett talpon lenni, hiszen már az előkészületekben részt vettünk. Az indukció, az elaltatás, a kanülálás folyamatában, illetve a később a műtéti ellátás minden fázisában, és hát az emelkedett pillanatok pedig azok voltak, amikor éreztük, hogy jó úton haladunk, amikor sikerült visszahalászni a gyerekeket egy rosszabb, akár kritikus időszakból, vagy amikor a döntés helyességét, vagy ezzel a terápiánk jó úton való haladását jelző laboratóriumi vérgázleleteket kaptunk vissza, amíg megerősítettek abba minket, hogy a gyerekek alapvetően jó úton haladnak afelé, hogy sikeresen el lehessen végezni a szétválasztást. Az az elképesztő, hogyha kimondom azt, hogy 33 órát talpon voltunk, és akkor ez még csak a műtét utána kezdődött folyamatosan az intenzív osztályos ellátás, akkor én most is azt mondom, hogy erre nem lennék most képes. Létezik egy ilyen pszichológiai jelenség is, hogy amikor az ember megvív egy nagy csatát, utána egy nagy szomorúság tör rá. Ez egy nagyon, nagyon érdekes jelenség. Valahogy valószínűleg az is kiváltja, hogy megszűnik úgymond a nagy feladat, ami ugye addig úgy dolgozott bennünk.
De hát azért az én részemről nem volt arról szó, hogy a műtétnek vége van, és akkor végeztünk. Egy nagy dolog megtörtént, külön vannak a gyerekek, élnek a gyerekek, és azt lehet mondani, hogy bámulatosan, stabil állapotba kerültek föl az intenzív osztályra, és azt is lehetett tudni, hogy a sebészi oldalon olyan észlelhető súlyos szövődmény, ami már valami fajta rossz alaptónust adott volna az elkövetkezendő óráknak, ami miatt félnünk kellett volna attól, hogy rendben vagy, külön vannak a gyerekek, de mi történt az agyukkal, ilyen nem volt. Az a szembesülés avval, hogy az egyik gyerek az egyik ágyban fekszik, a másik gyerek a másik ágyban fekszik, hát ez valami egészen elképesztő. Ennél csak az volt elképesztőbb, amikor a LIB-be beszálltunk, emlékszem, először beszálltunk a sorrendet nem tudom, mondjuk legyen, hogy először szerintem először a Rukajával szálltunk be a LIB-be, és becsukódik az ajtó mögöttünk, és azelőtt az ember számtalanszor látta a gyerekeket összenő a fejükni, és becsukódik az ajtó, hogy van ez, hogy hol van a másik gyerek. Egészen hihetetlen volt. Erzsivel Katival mi végig ott voltunk, és a bangladesiek, aneszteziológusok 4 óránként váltották egymást, és az aneszteziológus asszisztensek is, amik mondjuk ilyen kulcsszavak talán így a összetartozásra, közös munkára, az egyrészt az egymásra utaltság, másrészt az egymás iránt való feltétlen bizalom. Az a sajátos helyzet volt, hogy a Rukának a fejlődési rendellenessége részeként, vagy nem részeként, hanem ez volt a fejlődési rendellenesség. Az egyik vesély az a hipopláziás, kicsi, erősen csökkent funkciói volt, a másik vesélynek a pontos funkciójáról nem lehetett, vagy legalább hát így fogalmaznék inkább, hogy nem volt pontos képünk. Minden esetre a műtét előkészületei során Magyarországról azt szakértői véleményezés az volt, hogy szinte biztos, hogy hemodialízis kezeléssel kerülhetetlenné fog válni a műtétet követően, és igencsak aggályos volt az, ezt jósolták, és ezt a kinti bangladesi nefrológus kollégák is megerősítették, hogy ahogy a két gyermek keringése külön válik, és a Rukaja méregtelenítését úgymond nem végzi el a Rabelja a tökéletes vesélyével, tehát úgymond nem dializálja Rabelja Rukája vesélyét, úgy fokozatosan savanyúvá fog válni Rukájának a vére, megemelkedik a káliumszint, ami komoly problémákat, akár életet veszélyeztető, de legalábbis a stabilitás súlyosan veszélyeztető problémákhoz vezethet. És őszintén most is jó lelkiismerettel tudom mondani, hogy a rendelkezésre álló adatok alapján, a megfogalmazások, a helyzet megértése alapján, és nem kismértékben a megérzések alapján azt tudom mondani jó szívvel, hogy ezt nem hittem el. És Rukaja azt bizonyította a műtét során, illetve az ő vesély azt bizonyította, hogy felveszi a ledobott kesztyűt, és a műtét végén olyan vérgázleletet kaptunk tőle, ami egyrészt tanúskodott az ő stabil állapotáról, másrészt arról, hogy bár a vesély az bőven nem tökéletes, de hogy valamilyen szinten megbirkózott ebben a feladattal, minden előzetes várakozásnál jobban teljesített a vesély, és végül is utána az intenzív osztályos ellátás során sem volt szükség arra, hogy vesepótló kezelést végezzünk nála. Ugye azon kívül, hogy az agy sérült, emellett ilyen nagyon speciális problémákat vetett föl, hogy az egész statikai rendszer a koponyában elhelyezkedő agynak a statikája az messze menően megbomlott azáltal, hogy a rigid koponya tető hiányzott, és az agy fölött csak a fejbőr helyezkedett el, illetve ez a műdúra, és ennek megfelelően azok az erők, amik az agyra hatottak, azok az erők nagyon megváltoztak. Tehát, hogy a fizikai értelemben ezt nem lehet mondani, ez nem erre a helyzetre használjuk a súlytalanság állapotát, de végső soron az én fejemben most az agyam az egy lebegő, súlytalan állapotban van, amikor a legkülönbözőbb külső hatások egyáltalán nem károsítják az agyat, illetve az agyra ilyen tengeirányú erő nem hat, illetve a ráható erők kiegyenlítik egymást.
Ebben az esetben viszont a különböző mozgatásoknál olyan erők léptek föl, aminek nem volt meg az ellentartó ereje, ami az úgynevezett agytörzsnek a megnyomódását, beékelődési tüneteket eredményezhetett volna. Az egyéb irányú mozgások azok pedig ilyen nyírásos, rotációs károsodások révén vegetatív instabilitáshoz tudtak vezetni. Ezek mind-mind problémát jelentettek. Rabelja 6 nappal a műtétet követően őt extubálni lehetett, és utána egy egészen elképesztő módon javuló állapotot mutatott. Nagyon-nagyon szépen javult az első napoktól. Rukajánál minden rosszból kicsit több kijutott, ugye kezdve avval, hogy rosszabb a veséje, ennek minden következményevel, ami a immunrendszere esendőségét jelenti, amiatt, hogy rosszabb a veséje, meg kicsit ilyen pufibb is volt, emiatt több beavatkozásra volt szüksége, több beavatkozás, több szövődményt rejt magával, tovább volt szükség a gépi lélegeztetésre. Egy szóval nagyon úgy tűnt abban az időpontban, vagy amikor közeledett az az időpont, amikor tervezett hazajövetelem lett volna, hogy az intenzív osztályos ellátásnak még azért egy eléggé korai stádiumában vagyunk, és nagyon hangsúlyozottan tudom azt mondani, hogy jó pár rendkívüli, fantasztikus bangladesi kollégával tudtam ott együtt dolgozni és együtt gondolkodni. Azt hiszem, ki lehet mondani, hogy szükség volt a további kint létre olyan célból is, hogy az ellátókat, illetve a szülőket az ember megerősítse a jelenlétével, avval, hogy támpontokat adunk nekik. A bangladesi szegénység mellett egy ilyen intenzitású ellátás az olyan elképesztően magasabban van annál, mint amire szocializálódtak, mint az a limit, aminél egy ilyen országba kénytelenek kimondani, hogy eddig és ne tovább. Az, hogy a központi idegrendszerben nem alakult ki fertőzés, ez a műtősfiúknak, műtősnőknek, sebészeknek, aneszteziológusoknak és mindenki, aki az előkészítésben és a feltételek megteremtésében részt vett, azoknak a dicséretére váljon és dicsősége, hogy ott nem következett be egyáltalán fertőzés. Ez a dengű. Tehát ez egészen különböző helyzetben jelentkezett Rabeljanál és Rukajánál, elég kis időkülönbséggel. Rabeljanál akkor jelentkezett, amikor fantasztikusan felfelé ívelt az általános állapota. Ekkor érkezett a dengű, és azt a kislányt, aki mosolygott a külvilággal, már valamilyen szinten kapcsolatot tartott, aki nagyon-nagyon egy 3 éves gyerek benyomását, egy egészséges felé haladó gyerek benyomását keltette, az lázas állapotában, egy rendkívül magas lázas állapotában végtelenül kiszolgáltatottá, esendővé vált, delirált a magas lázától, szinte kontaktusképtelenné vált. Ugye ez egy hatalmas nagy fordulat volt, egy nagyon riasztó jelenség volt, és az ő ilyen módon való megbetegedése követte 2 nappal Rukajának a hasonló betegségnek a kialakulását. Rukaját viszont olyan állapotban érte ez a virális fertőzés, ez a virális szepszis, amikor ő már nagyon legyengült állapotban volt, egy bakteriális szepszisből kezdett kilábalni, de még bőven nem meggyógyult, tehát egy kicsit ahhoz lehetne hasonlítani, mint hogyha a harctéren valaki még éppen föl tud tápászkodni a sírléseiből, és a föltápászkodás közben egy buzogánnyal leütik. És ebben az állapotból sikerült lélegeztetés finom hangolásával, mellkascsapolásokkal, lélegeztetés optimalizálásával, támogató kezeléssel egy 12-24 óra alatt megint eléggé stabil állapotba hozni. Tehát Rukajának veszélyben volt az élete, ekkor több egyszerre, Rabelja nem volt veszélyben, ott nála melbevágó volt ez a mint egy kis kinyílt virágszál, ahogy összecsapvat, elhervadt, és ilyen kis szánandó, nagyon-nagyon beteg gyermekké vált. Tehát ez így volt.
ami jó volt, hogy eléggé jól lehetett tudni, hogy ki az ellenség, ami a dengőt, ami a bakteriális fertőzés tekintetben a kórokozókat jelentette. Úgy tűnt, hogy a különböző invazív beavatkozások tekintetében is, amit el kellett végezni, azok megvoltak, világosak voltak a terápiás végpontok, a célértékek, illetve azt avval a jó érzéssel lehetett eljönni, amit elég sokáig nem lehetett megvalósítani, hogy a bangladesi ügyeletes kollégák közül a valóban csak igazán ütőképesek és az intenzív osztályon magasabb óraszámban teljesítő kollégák legyenek ott. Nagy öröm volt megtapasztalni azt, hogy mennyire elfogadnak például engem, vagy azt, hogy szembe menve mondjuk az ő kulturális és vallási hagyományaikkal megölelhettük egymást, az édesanyát, meg az édesapát megöleltük egymást számos ember előtt nyilvánosan, főleg ugye az édesanyával szemben, hogy ez egy rendkívüli dolog, és azt megtapasztalni, hogy ezt az édesanyja is kezdeményezi, és ezt megélni nagyon örömteli és nagyon-nagyon elkeserítő pillanatban is, ennyire belefeledkezni ebbe a pillanatba és minden más hátratenni, csak a szívünkre hallgatni. Ez rendkívüli dolog volt. Illetve az is egy csodálatos dolog volt, amint egyre oldottabbak tudtunk egymással lenni. Tehát a műtét előtt, meg az utána levő időszakban mindig komoly dolgokról beszélni és biztosítani őket az együttérzésről, meg arról, hogy mi a szép reményünk, ami a kimenetelt jelenti, és innen eljutni odáig, hogy már akár ugratni egymást, vagy kicsit bolondozni, vagy pedig egyáltalán feszegetni azokat a határokat, amire az ember már azon gondolkodik, hogy ez nem egy kicsit sok, nem sok-e egy kicsit, ez amit megtettünk, ezek varázslatos, csodálatos dolgok. És az is nagyon bennem van, hogy tanúságot tegyek a gondviselésről, és tanúságot tegyek arról, hogy milyen ereje van az összefogásnak, és annak, hogy az ember valamiben igazán hisz, és milyen ereje van az akaratnak.